török befolyás. Kína befolyását csökkenteni. Irán befolyásának növekedése. Erősödik Oroszország befolyása a kelet-európai térségben. Ez van, de ez baj. Sziasztok, én Tompos Márton vagyok, ez itt pedig az XYZ, a Momentum vlogja. A külföldi befolyás Magyarországon nem egy ismeretlen dolog. Törökök, illetve az osztrákok finoman szólva is nagy hatással voltak az ország életére. Aztán jöttek a németek, meg az oroszok, és mostanában megint mindenki az utóbbiakról beszél. De nézzük is, hogy mit mondanak. Ellenzék. Orbán Viktort vagy megzsarolták, vagy megvették, más oka nem lehet annak, hogy egyértelműen az orosz érdekek mellé állt. Ami itt zajlik, az súlyosan veszélyezteti Magyarország nemzetbiztonsági érdekeit. Hogyha ez így van, akkor az gyakorlatilag kimeríti a hazaárulás fogalmát. Ez komoly vád. Vajon jön-e rá válasz? Miniszterelnök úr? De nekünk van egy megállapodásunk Oroszországgal, ez egy jó megállapodás. Aha, jó, tehát ebből nem fogunk megtudni sokat. Akkor inkább nézzük meg, hogy mit is jelent a befolyás a gyakorlatban. Vegyük Didier példáját. Ő Guinea fővárosában, Conakryban él. Franciául tanult az iskolában, franciául intézi az ügyeit, francia könyveket olvas, és Franciaország egyetemre fog jelentkezni. Franciaországnak tehát komoly kulturális befolyása van Guineában. Vagy ott van mondjuk Nare, aki Örményországban él. Örményország éppen háborúzik a sokkal gazdagabb Azerbajdzsánnal, ami azért nem rohanja le Nare hazáját, mert Gyumri városában állomásozik az orosz hadsereg egyik hadosztálya. Oroszországnak tehát katonai befolyása van Örményországban. De vehetjük Lilit is, aki a Világbanknál gyakornok. Mivel a központ Washingtonban van, az Egyesült Államok a legnagyobb részvényes, és egyben az egyetlen, amelyiknek vétójoga van, Lili nap mint nap szembesülhet azzal, hogy az amerikaiaknak mekkora politikai befolyásuk van a Világbankban. Végül pedig itt van nekünk Peti, aki villamosmérnökként fog végezni, és valamilyen európai autógyártónál szeretne elhelyezkedni. Ha maradna itthon, akkor mehet a német Audihoz Győrbe, a német Mercedeshez Kecskemétre, vagy a német Opelhez Szentgotthárdra. A németekről pedig elmondhatjuk, hogy erős gazdasági befolyásuk van Magyarországon. Ez viszont önmagában nem probléma, hiszen hogyha a nemzetközi kapcsolatainkat okosan használjuk, akkor mindenki jól jár. A MOL is jelen van Nagy-Britanniában, a briteknek közben van 10 000 katonájuk Kenyában, a kenyaiak megjönnek hozzánk tanulni. Teljesen rendben. A gond inkább ott van, hogyha ez a befolyás olyan méretet ölt, hogy ez a befolyásolt ország számára már káros. És sajnos a magyar-orosz viszonyban efelé haladunk. A modernkori magyar történelem egyik legnagyobb gazdasági fejlesztése már az övék. Oroszország végezheti a paksi atomerőmű bővítését pályáztatás nélkül 10 milliárd eurós orosz államközi hitelből. A külföldi egyetemeket, illetve a civil szervezeteket itthon is orosz minta alapján vegzálják. A Magyarországon működő külföldi egyetemeknek a kormány előírná, hogy államközi szerződés szóljon róluk, vagyis a CEU-ról, ami magánegyetem, a magyar és az amerikai kormánynak kellene megegyeznie. A civil törvénytervezet módosításának lényege, hogy minden olyan szervezetnek, amely 7,2 millió forintnál nagyobb külföldi támogatást kap, külföldről támogatott szervezetként kell regisztrálnia magát. A félkatonai szervezeteknél is rendre feltűnnek az oroszok. Terepszínű ruhában, sisakban, fegyverrel a kézben a Magyar Nemzeti Arcvonal szélső jobboldali szervezet tanulja éppen, hogy hogyan kell valakit elfogni. Sajtóinformációk szerint a félkatonai szervezet gyakorlatain fedett orosz ügynökök is részt vettek. A politikai befolyás pedig annyira nyilvánvaló, hogy ott már a látszatra se adnak. 2016. február 17. Orbán Moszkvában látogatja meg Putyint, egy nappal később pedig már a brüsszeli EU csúcson van. 2017. február 2-a Orbán Budapesten fogadja Putyint, egy nappal később pedig már a máltai nem hivatalos EU csúcs találkozón van. Micsoda véletlenek vannak? Hogy mindenek oka a zsarolás, megvesztegetés, emberi hülyesség vagy mindegyik egyben, azt nem lehet pontosan tudni, de igazából mindegy is. Mi a Momentumban viszont úgy látjuk, hogy bár Oroszország egy egyedülállóan színes kultúrával és hagyományokkal rendelkező ország, és előnyünkre válhat, hogy a gazdasági partnereink között tudjuk, Magyarország helye elsősorban az Európai Unióban, illetve a NATO-ban van. És ennek megfelelően kell kialakítani mind a politikai, mind a gazdasági, mind a kulturális, illetve a katonai kapcsolatainkat is. A mostani gazdasági függés, illetve politikai befolyás, valamint a másként gondolkodók vegzálásának átvétele teljesen ellentétes a magyar nemzeti értékekkel és érdekekkel. Erre próbáltuk meg felhívni a figyelmet azzal is, hogy kijavítottuk a nemzeti konzultációs plakátokat. Ha szeretnétek nekünk segíteni ebben, akkor töltsétek le a honlapunkról a mintát, és csatlakozzatok az akcióhoz. Kommentálni tudtok lent, feliratkozni oldalt, találkozunk a jövő héten. Sziasztok!